majd következik Mester Jani és Zagy küzdelme! Epikus küzdelem, hősies küzdelem! Micsoda labda kihagyás, gyerekek, itt visszajöhet a 7,5 másodperc Andinak! Gyerekek, 7,5 másodpercet kell visszaküzdeni, és 5 már a zsebbe van! Milyen komoly és kemény csaták vannak itt! Vajon ki fogja elrontani? Ki csinálja a következő hibát? Ez a gymkhana szépsége, hogy nem győzhetsz, nem lehet mindig győzni a technikának, a fejnek, a fizikumnak, mindennek a toppon kell lennie, mert ha nem vagy, akkor ilyen hibák jöhetnek össze, és nem tudom megsatszolni. Andi beért 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, és beért, vajon.